Azoknak a kisbabás családoknak készül ez a pelenka, akik úgy általában, vagy az a jellemző rájuk, hogy a problémákat inkább megoldani szeretik, mint sem a problémát csinálni. Aki tudja azt, hogy ő meg tudja oldani, vagy azt érzi, hogy kíváncsi erre, hogy meg tudná-e oldani. A szándéka az, hogy az adandó problémákat, de ez úgy általában így ilyen világ- vagy életszemléletmódot is jellemez szerintem, hogy vannak helyzetek, jönnek véletlenül vagy nem, az már mindenki eldönti egyénileg, és akkor ezt most meg akarom oldani, vagy még ráteszek problémát, hogy aggódom, vagy hibáztatom a szomszédot, az anyósomat. Volt egy probléma, sőt 2-3-4 probléma, amit meg kellett oldjak. És azt szoktam mondani, hogy gyakorlatilag nekem könnyű, mert muszáj volt. Én nem gondolkoztam ilyen nagy eszmefuttatásokon, hanem ott volt a helyzet, hogy a gyermekemnek állandóan piros volt a feneke. Az összes krémet ráraktam a gyerekre, és nem oldódott meg. Ez az egyik. A másik az, hogy kint lakunk falun, hogy hónapban egyszer vitték el a szemetet, hát ne is akar tudni, milyen sok, rengeteg pelenka felgyűlt. És a harmadik, és azt hiszem, hogy ez a legszorítóbb dolog volt, hogy nem volt pénzem. És nagyon sok kiadás a pelenka, tényleg. És akkor egyszer csak így elgondolkoztam, hogy én mit csinálok? Egyik problémát halmozom a másikra. És attól, hogy gyerekem ugyanúgy kellett a pelenka, tehát a folyamat az vitt engem a megoldás felé, vagy kipréselte belőlem, hogy oldjam meg valahogy. Tehát én ott akkor meg kellett oldjam a problémát, tehát kedről szerdára, vagy reggeltől délig kellett egy pelenka, tehát valamit csináltam, és aztán déltől estig megint valamit csináltam, és akkor így lassan kialakult. És amikor, mit tudom, nekem már össze volt, vagy mit tudom, 40 féle pelenkám, sokfélét megvartam a gyerekemnek, akkor egy idő után jöttek a barátnők, vagy más családok, akinek gyereke volt, vagy látták, hogy te mit csináltál, miben van az a gyerek, vagy... És akkor elmondtam, vagy szégyeltem az elején, igen, volt ilyen is, hogy most szégyeltem, hogy miben van az én gyerekem, én nem engedhetem meg magamnak a bolti pelenkát, ezen is átmentem, pontosan tudom ezt is. És aztán egyszer csak azt mondták, hogy akkor nekem is, varjál nekem is. Akkor az ismerős azt mondta, hogy akkor ezért pénzt ad. Akkor ugye nagyon furcsa volt. Így volt az első 3-4 év. Az én végzettségem az biológus vagyok, kutató biológus, és dolgoztam is a szakmámban nagyon jó szívvel sokat, környezetvédelemben, alapkutatásban, és én erre nagyon visszavágytam. Én nagyon szerettem volna ebbe a szakmába, ebbe a körbe, ebbe a tudományos világba visszakeveredni. De hát a helyzetem, hogy hogy én Pálfalván lakom, Csíkpálfalván, hát ez a legviccesebb dolog, ami történt, hogy én ott arra vágyom, hogy közben mélytengeri kutató legyek. De volt a helyzet, hogy meg kellett oldani, és akkor ez volt kéznél. Tehát gyakorlatilag már ment, csak észre kellett vegyem, hogy én ezért kapok pénzt. Én leültem, és a korlátaimat felsoroltam magamban egy papírra, hogy nem tudok eladni, nem értek a marketinghez, nem értek a pénzügyekhez, nem értek a semmihez. Anyuka vagyok, és tudom, hogy az anyukának ez jó, és ezt nagyon éreztem a bőrömön, és ez volt a hajtóerő. És akkor elkezdtem, beiratkoztam, megkerestem eladástechnikai kurzusokat, marketing tananyagokat vásároltam, könyveket olvastam online is, meg ahogy, hát próbáltam azért azt a szűrőt, ami nekem van, egy ilyen emberi szűrő, hogy valahogy nem jött akármi, nem volt jó akármi. El kellett kezdeni figyelni azt, hogy mi a probléma, amire megoldás a pelenka. És akkor kinyílt az a világ, hogy mi az. És például az egyik az, hogy jelzi a gyerek bőre, hogy nem szereti az eldobható pelenkát. És akkor keresik az anyukák a megoldást erre. A kínált megoldás az a krémek fele, vagy a pelenkaváltás fele visz el, tehát más eldobható pelenkaváltás fele. Na itt ez az a rés, ahova én igyekszem lekommunikálni azt, hogy ez is egy megoldás.
A másik, igen, ez a környezettudatos, aki elgondolkodik rajta, hogy igaz, hogy minden nap többször is kiviszi a tömbházba a szemetet, és ott leenged, és onnan tovább ő nem látja, hogy mi történt a szeméttel, de valami miatt, igénye miatt, vagy bármi miatt rálát erre, és kíváncsi arra, hogy mi történik vele. És akkor utána nézik, akkor tudja, hogy tehát akkor erre is egy megoldás, hogy nem gyártok szemetet. Akkor az van még egy olyan 2 éves kor körül, sőt 3-4 éves kor körül is az eldobható pelenkában levő gyerekek nem tudnak, vagy nagyon nehezen tudnak leszokni a pelenkáról, mert az eldobható pelenka az ugye mind a reklámokban is az van, hogy szárazon tartja a babát, tehát egyáltalán nem segíti a természetes reflexét kialakulni a gyereknek, hogy ő kényelmetlenül, de egyáltalán tehát, hogy érezze azt, hogy neki történik valami a lábak között, nem érzi az eldobható pelenkába. És ez egy komoly probléma, tehát óvodáskorú gyerekeket kell még pelenkázni, ami a mi generációnkban nem volt. Tehát oké, édesanyád valószínűleg nem rebesgett nagy romantikus történeteket a pelenkázásról, de időben abba tudta hagyni. Most meg 3-4, akár 5 éves korig is van, hogy pelenkázni kell. Kialakult egy közösség a Trézi köré, szerdánként találkoznak az anyukák ebben a kávézóban egyébként, és hát ez is úgy alakult ki, hogy akkor találkoztam az anyukákkal, és beszélgettünk a pelenkákról egyesével, és volt úgy, hogy ez több 3-4 anyukával egyszerre kellett volna. És akkor leültünk, és együtt beszélgettünk, és rájöttünk, hogy ez milyen jó, hogy ennyi mindent tudunk egymásnak segíteni. És akkor azt mondtuk, hogy na jó, milyen nap van, hány óra, ezt ezután megismételjük. Szóval és akkor van egy közösség, hogy itt összegyűrünk 15-20-an, akkor 2-esével, 3-asával el tudjuk mondani, és tudunk egymásnak a megoldást. Én ezt úgy csináltam, kiraktam a napra, és nem volt foltos, mikor levettem. És egy csomó ilyen véletlen, tehát hogy a pelenkát kimosod, de van, amikor foltos marad. És akkor ő napon szárította, és akkor nap teljesen kivette a színét. És akkor vannak ilyen megoldás, minél többen vagyunk, annál több a megoldás. Nem volt cél, hogy ez legyen, de nagyon örülök neki, és igazából egy kicsit bánom is, hogy az én megélhetőségem függ a Trézitől, mert ez egy nagyon civil vonalon működő dolog kellene legyen. Tehát én nem szabadna ettől függjek pénzügyileg, vagy sehogy sem. Az anyukák azok keresik egymás társaságát, mert nem jellemző, hogy a szüleinktől tudunk segítséget kérni, illetve azért nagyon nagy önismeretet igényel, hogy a szüleinktől kérjünk segítséget, és el is fogadjuk. Úgyhogy keressük egymás társaságát hasonló problémákkal, hasonló élethelyzetekben levőkkel, és akkor így látod, hogy mit csinál a szomszédod. És az is könnyebb, tehát Magyarországon például, ahol a boltokban, szinte minden bababoltban van már mosható pelenka, 5.-6.-nak került be a Trézi, ott már egészen más a kérdés. Ott a többi moshatóhoz kell viszonyítani, de itt igen ehhez, hogy leszokott-e a gyereked, vagy allergiás a gyereked, na, ha már mindent kipróbáltál, akkor próbáld meg ezt is. Szerveztünk gyűjtést olyanoknak, akik tényleg nagyon rászorulók, és akkor akár pénzt, akár pelenkát gyűjtöttünk, hogy persze mosható pelenkát. És akkor odavittük, és azt az elcsodálkozást kellett volna látni, hogy nekünk is egy nagyon nagy megdöbbenés volt, hogy fogta, és nézte, hogy ez nem fogy el. Hát és ez tényleg nem fogy el. És akkor megkérdeztük, egyébként mi van? Hát egyébként kikoldulja a 60-ban itt, és akkor egy napot kibír, mert az a pelenka kibír egy napot tényleg. Az eldobható. Reggel felteszi a gyerekre, ne akarjuk megnézni, hogy milyen a bőr a gyereknek, de reggel felteszi, este leveszi. A másik véglet pedig, aki igazán mondjuk spórol, annak én például azt javaslom, hogy tanulja meg megvarni. Az akkor igazán tényleg spórlás. De a legtöbbször az van, hogy menet közben kialakul egy életérzés. Menet közben az anyuka rájön, hogy ő képes. Én, annélkül, hogy volna valami kütyüm hozzá, én képes vagyok. Vagy a másik, aki kívülről azt mondja, hogy én meg akarom oldani. Tehát már úgy indul neki, hogy neki már van az mert már mit tudom, otthon is külön gyűjtötték a szemetet, vagy hasonló. De egyre több a környezettudatos is,
És egyre több az is, aki a konkrét problémájára ezt találja megoldásnak, például a leszoktatás vagy a bőrbetegségek. Az a legnagyobb kihívás, hogy innen, erről az oldalról, hogy én már mondjuk túl vagyok egy 6 éves korszakon, amíg moshatópelenkáztam. Könnyű nekem rálátni, hogy ez milyen fantasztikus megoldás. De az, aki ott él a tömbházban, és nem látja, hogy mennyi pelenkája gyűl, nem reagál a bababőre, vagy ha valamit reagálna, gyorsan bekrémez, és minden elmúlik. Tehát ledobtas, nem érdekli, hogy mi történik vele. Nagyon nehéz arra rávilágítani. Nem számolják ki, hogy 5000 lejt ráköltenek az alatt a 3 év alatt. Nem számolják ki. Ez nekem nagyon nagy kihívást okoz. És én erről habozhat a szám, és mondhatom, nem vagyok hiteles ebben. Magyarországon ott nagyon jól megy. Igen, oda is. Magyarországon is van három boltban. Igen. Ezek is webshopok a legtöbb, de mindeniknek van valamiféle ilyen kis bemutató üzlete is. Hát ott tényleg, tehát ott az van, hogy 5-6 moshatópelenka közébe bement a trézi, és akkor ott az a kérdés, hogy miért pont a trézit választák. Tehát nő a babával a pelenka. Nem kell újat venni, mondjuk 2-3 havonta, nagyobbat. Ez az egyik. A másik az, hogy belül pamutanyagból van, tényleg pamutból. A legtöbb moshatópelenka az valamiféle műszálas anyagból van. Ennek is megvan a miértje, mert nagyon hamar szárad. A műszálas anyag sokkal hamarabb szárad. De a lényegre megint nem adtunk megoldást, mert a műanyagban van akkor is a baba, hogyha műszálas a moshatópelenka. Tehát ez pamutpelenka a trézi, ez a második. A harmadik, ami a moshatópelenkák világában egy elég innovációnak számít, az a combgumirozása. Tehát, hogy itt van a zsebe, és a zsebéből benyúlok a zsebébe, és ezt a combgumírozását így meghúzom. Mert én ezt megint csak az anyuka oldalról tudom, hogy a legnagyobb problémám az volt mindig, hogy a gyerek mozgolódik, a combjánál mindig valahogy kifolyt. Kegyetlenül szenvedtünk tőle, hogy kínlódás volt. Na. És azt mondtam, hogy először ott akarom a combján, ott aztán úgy álljon, hogy biztos a többit valahogy megoldod, a combján nekem nem mozduljon el. És akkor nagyon örventem, mikor rátaláltam arra, illetve az ötlet az onnan jött, hogy a kismama korunkban a nadrágok is ilyen gumival vannak. Tehát azt is, hogy nő a pocakunk, akkor engedtük ki a nadrágot. És akkor innen jött az ötlet a combgumírozásra. Nagyon fontos, hogy mire költöm a pénzem. Ez a trézi kapcsán gyakorlatilag megint egy megélt helyzet volt, hogy mondjuk közeli barát, akinek megmertem mondani, hogy nincs pénzem a következő anyagot megvenni, vagy ő megmerte mondani, hogy szeretnék trézit, csak nincs rá 1000 lejem, hogy egyből az egész csomagot megvegyen. És akkor rájöttünk, hogy egymásnak viszont tudunk segíteni. Tehát ha ő elkezd nekem kicsidenként valamennyi pénzt adni, arra én tudom venni az anyagot, és egyszer csak elkészül a pelenka, amire neki összegyűlt nálam a pénze. Tehát az ő pénze már működött, már dolgozott nekem, vagy hát és ez utánai este, mondjuk egy éjszaka ráeszméltem, hogy ez egy milyen fontos dolog volna, ha tudhatnák az emberek, hogy mekkora segítség nekem, hogy mit tudom én otthon, egyszer majd konyhám lesz abból, hogy a trézibe adták a pénzüket. Én ezt, ha merném, akkor összesen elmondanám, de nem merem, hogy még nem merem ezt így vállalni. Úgyhogy én szeretnék egy olyan modellt, ami megmutatja, hogy ő betette a pénzét a trézibe, a trézi kivette anyagra, szitára, munkabérre, benzinre, kávéra. Itt az anyukákat mindig meghívom kávézni, aki először jön ide. Itt Csíkszeredában ez működik, tehát én nem tudok egyszerre megvenni, nem tudok kiadni 1400 lejt egy számítógépre, de ki tudom adni apránként. És most ez valószínűleg titok pénzügyileg, vagy nem tudom, tehát nem tudom a saját zsebembe meggyűjteni, mert el fog menni közköltségre, vagy fára, vagy nem tudom mire. Úgyhogy már egyből beadom, nekik már dolgozik, én meg lassanként. Ez élhető, ez biztos. Én aztán, hogy ezért nem gondolkoztam, hogy errefele halad a világ.
Adna Isten.